Magyar Bank Holding tagbankjai, a Takaré Bank és az MKB Bank a magyar mezőgazdaság egyik, hanem a legnagyobb finanszírozójának tekinthető. Körülbelül 40 ezer agrárügyfél számlát vezetünk, és a nagy részét finanszírozzuk is. A megszokott bankfiókok helyett most Mezőfalván a NAK Szántóföldi Napok és Agrárgépson várták az ügyfeleket, valamint az érdeklődő gazdákat a mezőgazdaságban meghatározó hazai tulajdonú pénzügyi holding társaság képviselői. Úgy gondoljuk, hogy itt tudunk az ügyfeleinkkel találkozni, tudunk kommunikálni, kicsit kötetlenebb körülmények között, mint bent az irodában és a bankfiókokban, az agrárcentrumokban, ahogy mi mondjuk. Úgyhogy az idő jó, az eső is megérkezett, azt gondoljuk, hogy ez egy szép ünnepe a magyar mezőgazdaságnak így a nyár első napján. A Takarékbank a mezőgazdasággal foglalkozók teljes körű kiszolgálása érdekében önálló agrárüzletágat hozott létre, amelyet a Takarékbank agrárcentrumok képviselnek az országban 8 régióba szerveződve. Az önálló agrárüzletág azt jelenti, hogy a kollégáink reggeltől estig agrárcégek finanszírozással foglalkoznak. Meggyőződésem az, hogyha valaki valamit rendszeresen napi fókuszban csinálok, előbb-utóbb szakértővé válik annak a témának. Tehát ezért hoztuk létre a külön dedikált agrárüzletágat. Egy országos hálózattal rendelkezünk, 45 agrárcentrumot működtetünk, és ezt hosszú távon szeretnénk is fenntartani. Egyet a megyeszékhelyen megyénként, és egyet a megyében egy másik helyszínen, illetve a jelentős agrártérségekben, például a Hajdúságban, az Alföld nagy részén, Dél-Dunántúlon, ott megyénként több helyen is megtalálhatóak vagyunk. A kollégáinkat el lehet érni ezekben az agrárcentrumokban. Az agrárium szerepe a Covid-járvány, majd a mostani háborús helyzet miatt világszerte felértékelődött. A hazai lakosság jó minőségű élelmiszerrel való ellátása érdekében a banki szolgáltatások fejlesztésével kívánják segíteni a mezőgazdasággal foglalkozók körét. Hitelezésben nagyon fontos időszakot élünk, meg nincs könnyű helyzetben az egész világgazdaság, a magyar gazdaság sem. Az agrárium azt látjuk, hogy egy kiemelt szerepet tölt be. A jó minőségű élelmiszer megtermeléséhez és a hozzáféréséhez szükség van jó banki szereplőkre ezen a piacon, és mi szeretnénk ezt a pozíciót betölteni.